A mai videóban próbára tesszük a Minecraft legerősebb élőlényét, a Warden. Hogy vajon be tud-e törni az egyik legvédettebb házba? Elsőnek bemutatom, hogy a ház milyen védelmi rendszerekkel van felszerelve, és ellátlak titeket egy-két pro tippel, ami jó a Warden ellen. Ennek a háznak számos védelmi rendszere van, ami tökéletes lehet a Warden ellen. De első az pedig nem más lesz, mint a lézerajtó. Ha a lézerajtós védelmet bekapcsoljuk, akkor a kapukat már is kitölti lézerrel. Figyeljétek már, milyen menő a lézer, kicsit közelebb megyek, és akkor látjátok is, hogy mozog. Csak kipróbáljuk egy malaccal. Látjátok, hogy elég könnyedén megöli. Viszont a Wardennel nem lenne ilyen könnyű dolga. Ugyanis ez majdnem olyan lenne, mint hogyha egy késsel mennénk oda egy rinocéroszhoz. Nagyon vastag bőre van, csak kés. Meg se karcolnám, úgyhogy ez még nem elegendő, úgyhogy lássuk, hogy mi van még. Át tudunk itt szépen menni természetesen. Ha itt az ajtóhoz közelítünk, mint ahogy látjátok, nem kell hozzá nyomólap. Így nem kell gondolkodnunk azon a problémán, hogy most rámennek a mobok a nyomólapra, kinyitják az ajtót és bejönnek zavarni a házamba. Soha ne jöjjenek be a mobok zavarni a házamba, vagy végetek lesz. Jön Black Papa is. Rántott hús csinál belőletek. Nézzünk beljebb. A ház az fel van szerelve működőképes biztonsági kamerákkal. Teljesen működőképes fotocellás ajtóval, nézzétek meg. Nem kell hozzá nyomóla, bimbala bum bum, és ki is nyílik. Nyitunk, és ugyanúgy ki is nyílik ugye ez az ajtó. Bent egy modern, minimalista, gyönyörű szép dizájnban meg van építve minden. Van csinálva konyha, elszívórendszer, pekrények, székek vannak csinálva. Hát akár ti is megcsinálhatjátok. Sőt, még akár torta is van. Nyom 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 nyom. Delicious. Nagyon finom. Konyhából van egy menekülő útvonal, a kint egy hinta van, és egy óriási nagy medence, és itt felmehetünk a létrán keresztül egészen a tetőig, és itt fentről nyilaszhatunk a Wardenre. Már be is kell gyakorolni a Warden ellen minden. Bevallom, skacok, egy kicsinik tartok is a Wardentől, de ezért van itt ez a ház, majd megvéd minket. Ha felmegyünk az emeletre, akkor találunk egy zuhanyzót. Hey, valaki nem fizette be a vízszámlát, nem megy a víz, oké. És egy ádat is, meg csapot, meg WC-t. De menő ez a törölköző, ezek zászló. Van itt egy szoba, ez az én szobám, nézzétek meg. De nem ez a lényeg, hanem a védelmi rendszerekre vagyunk kíváncsiak, ugye, skacok? Nézzük a következő menüpontot, a láva körvonal. Hogyha a láva körvonalat bekapcsoljuk, akkor körbe elönti a magma a házat, eljön a föld alól, egészen 1000 méter alól a láva, és körbe zárja a házat. Viszont ezt ugyanúgy ki is tudjuk kapcsolni, és akkor eltűnik. Ez egy nagyon menő dolog. Csapdába is tudjuk zárni a Wardent, amikor majd közeledik, bele tudjuk lökni a lávába akár. Próbáljuk ki, mondjuk malacok lesznek a tesztalanyok. Lássuk, csináljuk egy óriási nagy malaszgyárat! Figyelj! És BOOM! Egyszerre megsültek. Oké, kapcsoljuk ki. Következő menüpont az az elektromos rács. Megkapcsoljuk az elektromos rácsot, akkor az egész házat körbe fedi rácsokkal, ami elektromosak, amit ugyanúgy egy malaccal fogok prezentálni, megmutatom nektek, hogy mennyire elektromos ez a rács. Magammal is meg tudom mutatni egyébként. Tehát, hogy egy kicsit közelebb megyünk, akkor juhú! Jajajajaj, nagyon elektromos. Cikáznak a szikrák körülöttem, amikor neki megyünk a falnak. Meg fogom belefejelni. Bum, bum, bum. Jó, várj, ezt ki kell próbáljuk. Boszorkány tökéletes tesztalany lesz. Rakok ide hármat. Már jönnének ide. És bekapcsolom az elektromosat. Oké, rakok ide egy jó párat. Közeledjenek felém. Bum! Rázódjatok, boszorkányok! Ez egy rázós esemény. Juhú! Ez a rázás annyira sokat nem sebez egyébként, de távol tartja őket az egész biztos. Tehát ezzel le fogom tudni zárni a falat. Viszont a Wardennek olyan támadásai is vannak, amik ilyen falon át tudnak támadni. Úgyhogy ez a fal, ez semmiség lesz neki ahhoz, hogy átámadjon. Jó van, elég volt, ne rezegtessétek már. Mi van, most nem is sebződtök? Halljátok, ezek ilyen önkínzó boszorkányok. Szeretik az elektromosságot. Jézusom, jó, oké. Végis boszorkányok, valami mágiát tettek magukra, kikapcsolom, mert kicsit idegesítő. Aha, de a lávába meghalna. Figyeljétek már, elkezdték egymást dobálni, és az egyiknek a potionja ott marad. Figyeljétek, felfogja a lézerfal a potion. Aha, van. Felfogja a lézer a potion, de várjunk, hogyha itt én neki megyek ezeknek a potiknak, akkor mind velém csap. Egyszerre mindegyik! Jújjúj, még a sebzés potit is felfogta! Mi van, buta bossi? Nem értek semmit! Ez most már tényleg muszáj lesz meg ön. Most, hogyha egy közelebb megyek, az azonnali sebzés az egyből megöl minket. Jó, nézzük a következő skacok. Az nem más lesz, mint a Bedrock House. Hát a Bedrock ház nevet kapta, találó, ugyanis kemény bedrockká változtatja minden egyes blokkot, ami nem üveg vagy ilyesmi, szóval ez eléggé jó. De hogyha azt hinnétek, hogy csak ennyi, biztos alulról beásnak, hogyha úgy van, akkor nem. Tehát itt is bedrock, tehát alulról se tudsz bejönni, oldalról se tudsz bejönni, meg alulról se. Tehát nehogy azt hitt, hogy itt beszöksz és akkor kitöröd az üveget, nem. Itt csak a Warden a vagány gyerek, aki át tud sebezni a falon. Ilyen menő, figyeljétek már. Nem bedrock ház, bedrock ház. Nem bedrock ház, bedrock ház. Eszvetlek, király. Jó, ezt hagyjuk így bedrockosan, ez így tökéletes. Tehát nézzük meg a következőt, ami az anti-mobs nevet kapta. És kapcsolom itt a lézer, lássuk, hogy mondjuk rakunk le ide egy jó pár boszorkány, és láthatjátok, hogy egyáltalán nem engedi be őket. Tehát itt egyáltalán nem tudnak, az egyik itt el is teleportált, az a jó arrébb, jóval arrébb.
arrébb. Rögle még többet. Mi olyan bosszik? Nem tudtok bejönni? Nem tudtok bejönni, mi? Akkor kapsz egy headshotot! Nem is kapsz egy headshotot, mert kiérdemelted. Jól lakol a Minecraftról? Nem tudsz bejönni? Írjátok le a komment szekcióba, hogyha esetleg szívassam meg pinkit ezzel a házzal. Jó, figyelj, tűnéletes leszek veletek, kaptok egy kis jó kis lézert, jó? Oksi doksi, nézzük a tövét! Ugye mondtam nektek, hogy működőképes kamerák vannak a házba, és minden egyes kamerának a képéhez oda tudunk menni. Ezt meg is mutatom, hogy hát, hogyha nézzük. Oké, ez itt ez a bázis eleje, innen tudjuk megnézni. Az ott van kint az erkélynél, az emeletről, ez is az emeletről néz. Minden egyes pozícióba, sőt ott van a kapunál is egy kamera, úgyhogy tudjuk nézni, hogy jön-e a Warden. És mondtam nektek, hogy egy-két pro tippel foglak ellátni titeket. Figyeljetek, a pro tippem az, hogy legyen egy OP páncélunk. Én szerintem egy ilyet fogunk enchantolni, és azzal fogjuk lövögetni. A másik pro tipp az pedig az, teszünk egy ládába jó sok tejet, ugyanis a Warden az tesz rá sötétség effektet, amivel ugye megvakulunk. Ezt az egyet tudom, úgyhogy a tej az egy nagyon-nagyon jó fegyver ellene. Hát azért, hogyha már legalább egy ilyen halálos lénye szembe, akkor legalább lássuk, hogy kivel nézünk szembe, mert hogyha megvakít, akkor végképp végünk van. És a másik pro tipp az, hogy csináljátok egy jelzőfényt. Hogyha lent vagytok a bányába, akkor is nagyon hasznos lehet, ha ott akarjátok legyőzni. A jelzőfény az mindenképpen egy nagyon jó dolog. 6 blokkos jelzőfényt fogunk ide csinálni. Minden oldala 6 blokk, egyenlő kockát fog kihozni, töltsük ki teljesen. És vagyunk ezzel, akkor egy 4-szeres beacont fogunk tudni létrehozni. Így is van, és mind a 4 beaconnek tudunk használni különböző effektjeit, magasugrást is adjon, ellenállóság és regeneráció, és jöhet a gyorsaság. Így 4 effektet fogunk egyszerre kapni, és ugye itt fogok újra spawnolni, jobb klikkelek is, tettük ide az újjászületést, tehát hogyha meghalunk, itt fogunk újjászületni. Adjunk be magunknak minél több tejet, netherite páncél is jól fog tudni jönni, azzal is telepakoljuk itt a ládát, petnek a fegyverek, és az aranyalma, ami elengedhetetlen, szerintem abból is kell nekünk egy jó pár. Adjunk be magunknak, erőtös íjakat fogunk csinálni, abból 4 darabot, teszünk rá végtelen enchantot is. Elnevezzük Black Warden gyilkos piszolya. Ez egy igazi limitált íj. Hamarosan a boltokban. És ugye használhatom a menüt és annak védelmi rendszereit itt bekapcsolhatunk. Van skacok, felkészültünk a Warden ellen. Most már a ti segítségetekre van szükségünk, úgyhogy dobjatok egy óriási nagy lájkot most a videóra, hogy segíteni tudjatok és le tudjuk győzni közösen a Wardent. Kérlek skacok, 3, 2, 1. És köszönöm szépen skacok! Minden Blackista power-ömet behonolom. Szétkaszabonítáljuk azt a Warden. Ott a Warden elkezdte ölni az összes mobot, mert a Warden minden mobot megöl magán kívül. Nem tudom, hogy két Warden elkezdené ölni egymást, de szerintem nem. Szerencsére ki tudunk nézni az ablakon, úristen, elkezdett a másik irányba indulni. Megöli a piget, mert észreveszi a fölötte lévő mobokat. Oké, és kacok, felszerelkezünk, ameddig ott a malacsal foglalkozik. Éppen felveszük az összes páncélunkat. Lássuk, mire vagy képes. Eszünk egy aranyalmát. Kinézzük mondjuk ott az erkélyen a másik oldalt. Itt ki tudunk nézni. Jaj, szevasz Warden! Figyeljetek, meglövöm. Hoppa, meglőttem! Jó, egyelőre nem vesz észre minket, ott a tehénnel foglalkozik. Júj, Jézusom, egy kicsit ideges ránk. Nem az Warden, én csak így barátkozni jöttem. Jaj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 
van baj. Nem tetszik neki. Elektromosság! Úristen, lekapcsoltam fényeket. Jó, már is a darkness effektját. Jó. Mondtam, hogy át tud ütni a falakon. Szuperszónikus hangtámadással támad. Oké, barátom. Ajajaj! A Netherite páncélban lesebzi a fél szívünket. Van, semmi baj. Van nálunk egy kis tej. Megisszuk a tejet, így elmúlik ez a hülye effekt. Haj. Oké. Jól van, akkor még egy antimobs. Láva! Beaktiváljuk a lávát! Gyerünk! Beesett a lávába? Mondta, hogy beleesett a lávába. Nem hallom, hogy beleesett volna a lávába. Ajajaj, ne! Ez rettentő ijesztő. Beleraktak. Végre beleraktak legalább egy ijesztő mobot, de ez most már tényleg olyan ijesztő. Oké. Ja, minket is ráz természetesen. Megint nem tudjuk, hogy hol van, és megint ránk rakta ezt az idegesítő sötétség effektet, és hallom a lépteit mindenfelől. Hogy nem esett bele a lávába? Én azt nem értem. És mindig tudja, hogy hol vagyunk. Nem akarok meghalni. Jó! Fél HP-val éltem túl! Oké. Kicsit elmenekülök. Így jó lesz. Eszük azt az aranyalmát. Jó, Warden, okos Warden. Nem is értem, hogy miért vagy ilyen agresszív. Kamerán keresztül meg tudjuk nézni, hogy mizu van. Hé, hol vagy, Warden? Nem ott van. Az egyik kamerán sincs, a másik kamerán. A medencénél sincs a Warden. A kapunál sincs. De akkor hol a fenébe lehet? Hol a fenébe lehet a Warden? Hallom a lépteit mindenfelől, de nem látom, hogy hol.
hol van? Mi a fene, bemászott a föld alá? Jó, Warden, bújj elő! Ajajajaj! Itt van! Hallom, rám is rakta az effektet. Felmegyek a ház tetejére, így. Oké. Mondom, hogy még a rácsok se védenek meg tőle. Ja, ott van, látom, a láva az úgy nem sebzi. Szevasz, Wardenkém, itt a rácson keresztül viszont én tudlak lőni. Elektromos lövéseket kaphat. Jaj, nem tudok átlőni. Rácsot deaktiválni kéne. Jó, így tudjuk lőni. Azaz! Jó, ez itt fent egy jó hely. És a lávába is beleragadt, így kevésbé kapjuk a sebzést. Lába rá! Kevésbé a francokat! Francokat kevésbé, de miért tud ilyen gyorsan támadni, ezt nem értem. Vegyük az aranyalmát két pofára, másképp ezt nem is lehet nagyon csinálni. Visszakapcsoljuk a rácsot. Mi, hogyha ki meg bekapcsoljuk újból a lávát? Jújjúj, idegesebb lesz. Aha, megtörtént az első halál. Gyorsan szerelkezzük fel, mert nagyon meg fog ölni. Ez nehezebb, mint gondoltam. Atya úristen! Hero Brian ehhez képest kutya füle. Legalább megvan a spot, ahonnan tudjuk lőni, úgyhogy ki kell menni mindig innen a konyhából. És más mókkal foglalkozik, akkor kell lőni, amikor más mókkal foglalkozni. Minél többet nem érnek, hogy nem látlak, tuti ott vagy valahol. Oké, kikerüljük a támadását, fel tudjuk venni az utcainkat. És hogyha ezt a sötétséget leugrunk a medencébe. Most vissza kéne menjünk teljére. Megint egy HP-val élem túl. Jó van, kérem, kell egy kis segítséget. Kacok, rátok számíthatok. Kérlek, iratkozzatok fel, könyörgöm, skacok. 3, 2, könyörgöm, légy is, skacok. 3, 2, 1. Skacok, mi a fene? Kaptam tőletek egy védelem 4 törhetetlenség 3-as páncél, egy csújtásötös kardot, egy láng, egyes erőtös, végtelen és brutális Blackista ilyen. 64 darab OP almát. Mik ezek a tehenek? Várjunk egy kicsit, várjunk. Oh, ládában még kaptam földröket, amivel a tehenekből tudunk ugye fejni végtelen tejet. Úgyhogy most már fel tudjuk venni a versenyt ezzel a mi használva. Ó, már is jön. Megisszük a tejet, felszük a vödröt. Most valószínűleg becélzott, mindig menekülni kell előre. Megint nem látom. Egyből, ahogy felveszünk egy vödröt, tudunk inni tejet. Tejcsi-mejcsi. De most már semmi esélyed nincs, mert itt a tehén barátom, látod? Ő mindig jön. Itt vagy? Ott van. Lőjük az új íjjal! Kapjad az új íjat! Jó, oké. Gyorsan beszük az OP almát, nehogy lesebezze az egész HP-nkat. Most már keményebb szed, keményebb alma. Ugye, Warden? Keményebb az íj is. Na és így, hogy van rajtunk ellenállás is. Meg ilyen kemény páncél, meg OP alma. Én most már nem sebzi le a fél HP-nkat, így van esélyünk ellene. Azon a blokkon kell állnunk, hogy meg tudjuk lőni. Oké, menni fog. Már azért elég sokat bevittünk neki. Hát mennyit, milyen időközönként tud lőni? Tényleg, hogyha van bármi infótok a Wardennel kapcsolatban, írjátok le a komment szekcióban, nagyon érdekel bármi róla. Egyik legérdekesebb mob most, ami benne van a játékban, meg hát legerősebb nyilván. Kapjon egy kis áramot. Oké, gyorsan, ujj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 j
Hát... megöltük! Megöltük! Hihetetlen! Elsőszem, skacok! Megöltük az utolsó technikával! Kellett hozzá végtelen tej! Egy ultravédett bázis! Egy kemény szem! Meg egy ilyen durva jég! Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem! Hogyha esetleg tetszett volna a videó, akkor iratkozzatok fel, csatlakozzatok a Black Istek táborához! Legyetek jók! Találkozunk egy következő videóban, és sziasztok!